Képzeljék el, megkaptam a behívót. Nem tudom, önök között volt már katona, de hát hogyne. Na, hát én is hogyne voltam. Megkaptam a behívót szépen kidíszítve minden a világon, sorminta, amit az kell. Rajta a szöveg, azt mondja, gyülekező reggel 8 órakor. Az, hogy ráérek, vagy nem érek, senki nem is kérdezte, az, hogy 8 óra. Na mondom, jó, kezdik. Azért bementem, ugye mégis, hát ugye főztek rám, készültek minden. Persze. Hát világos. Hát, nehogy rájuk száradjon, hát gondolják ezt. Aztán lökjék a kutyának, ugye ne, így a biztos. Bementünk, Kőbányáról vonultunk be 400-an. Jött velem egy fiú, Kőbányáról, Kisnek hívták, és olyan furcsa betegsége volt, a fiúnak szájidegessége volt. Képzeljék el, a fiú így beszélt, hogy... Most... Ja. Milyen furcsán tetszik venni a levegőt, ja. Csak az a fontos, hogy kapjon, nem baj. Jaj. Szóval, hagytuk abba, ja igen, hogy... A fiú így beszél, így mondta a szöveget, most gondolják el, ilyen pofával bevonulni, hát... Mindjárt első nap bevitték a fogdába. Azt hitték, hogy viccel. Hát nem. Ilyen a feje, mit csináljon, ugye? Na, megyünk be. Azt mondja nekem a Kis, még az utcán, hogy te... Géza! Mit kell majd mondani, ha bemegyünk? Szűz Máriám, nehogy megszólaljál, semmi. Nem kell beszélni, semmi. Na, ennek jegyében megyünk be, küszöbet átlépi, azt mondja... De jó napot kívánok! Új. Menn meg át a góré, egy 10-es. Az a góré, igen. Bizonyám. Ő van mindig velünk. Ide volt neki a galléra varva 2 krumplivirág, ide 2 oldalt. Azt mondja a Kisnek mindjárt, hogy ne fütyüljön. Na mondom, szóltam. Mindenkit ilyesmit. Erre a Kist ki akartam a bajból, hogy mentem. Tetszik tudni, nem fütyül ám, tetszik tudni, ő így mondja, mert tetszik tudni neki itt a szája, tetszik tudni beteg, aztán tetszik tudni, ő nem, tetszik tudni. Azt, hogy nekem a krumplivirágost, hogy kus. Jó, mondom, világos. Közös nevező, kész. Na ott átigálunk, azt mondja, krumplivirágos utána. Emberek. Sorakozó. Beálltunk szépen sorba, össze-vissza. Elsőre hogy álljunk be, ugye? Otthon mi nem gyakorlunk, sose álltunk otthon sorba, valahogy nem divat. Mit tudom én? Na gondolják el, beállunk sorba, megint megszólal, azt mondja. Csössz! Azt mondja a Kis nekem, de Géza, Manus mit mondott? Hát mondom, mit tudom én, hát én is először hallottam, hát nem tudom, hát annyira fontos, majd megismétlik, hát. Úgy, hogy számítottunk rá, megint mondják, hogy emberek. Megint a Kis, mit mondod? Miért nem figyelsz? Azt mondta, hogy gyász. Azt mondja a Kis... Kihalt meg. Na mit tudom én ennyi ember közül? Hát nem mindegy. Hát boldogok. Hát... De valaki meghalt, hát... Több babgulyás jut. Na kérem, ott állunk talpig gyászban.
mondjam, hogy emberek, lépés, int, dúj. Na most, ahogy álltunk, úgy lejtőnek, úgy elindultunk. Hát ez így nem jó, ennek kérem külön koreográfiája van. Amikor azt mondják, hogy lépés in, arra egy felső testtel így előre kell így dőlni. Így. És amikor az ember már úgy majdnem pofára esik, akkor mondják azt, hogy dúj. Igen, akkor kell dújni in. Hát kiérték. És nem ám akármelyik lábbal, akkor se. Hogyne. Ez a ballal. Miért ezt szúrták ki? Ők tudják, ezzel elindultunk, a másik jön mindjárt utána szépen. Nem mondanám komolyan. Megyünk hol ezzel, hol azzal. Megyünk egyenesen a főutcán, a górékám, az meg nem jött ám ott mellettünk, hogyne. Nem akart vegyülni a néppel. Fölment a járdán. Úgy látszik, szégyelte a bandáját. Na persze, mi se igen vágtunk föl vele, az biztos. Pedig szép szállegény volt ám, 150 magas. Valahogy úgy kinőtte magát a csizmából. Megyünk, mendegélünk, azt mondja Krumpli Virágos, hogy emberek, egy kedő. Sosem mondott 3-at. Miért? Na mindegy, megyünk. Majd bekiáltja onnan a lelkem a járdáról, azt mondja, emberek, nóta! Picinyen, mire mulat itt én? Figyelj, meg egy darab se volt. Úgy látszik, akkor tudták, hogy fölemelik. Mit tudom én? Na, azt mondja így. Azért kezdtünk énekelni neki, ilyen, hogy mondjam, csak ilyen röpüi pulykás módát kezdtünk. Az a módi. Énekeltük, hogy hely, temető, de vidáman ám piszkosul. Megyünk. Hogy ez a hülye kis, ez mindig valami balhét csinált, képzeljék el. Menet közben, nóta közben dohányzott. Hát ez kész, ezért fejbelövés áll. És a kis így mondta a dalt, azt mondja, hogy hely, te... Na, Krumpli Virágos észrevette. Látjám, hogy füstöl a sor. Így a pipáról elkékült a feje. Azt mondja a kisnek, cigaretta. Erre azt mondja a kis, lövöd a rigót? Gondolják ezt. Azt mondtam se kell, kist ezek után úgy megzavarták. Egy hétig úgy egy irányba szaladt szépen. Na, utána beérkeztünk otthonyába, ott előre már megágyaztak. Házi nénikbe. Szalmazsák, paplan, minden szépen, takarosan. Na, megérkezünk. Mindenki hullafáradt volt már, de az ágyikóba. Éjjel 1:30 felé Krumpli Virágos jön be a szobába. Én nem tudom, ez mindig, hogy körülöttünk ólálkodott. Nem volt neki családja, vagy miért. Jön be, szoba közepén megállt, kihúzta magát, hogy a hokedlitól lásson. Azt mondja, így azt mondja. Emberek, alszanak? 1:30. Hát mindenki, mint a hulla, és legezzék az ágyra. Hát láthatta, hogy alszunk. Senki nem válaszol neki, hát alszunk. Azt mondja, kérdeztem. Alszanak? Hát akkor már kell valamit válaszolni, mert sose hagyja abba. 2-3-an mondtuk, hogy azt mondja erre, nem hallom. Hát erre 50 ember egyszerre rávágta, hogy azon. Azt mondja, akkor meg minek üvöltöznek? Végig mondom, de komplikált. Na szóval sumákónak. Alszanak is, meg nem is. Na teszünk róla. Lefordítom, azt jelenti, hogy ébresztő föl.
Igen, fennállottam a második ágyon, mindjárt ugrottam le, hogy már éppen kezdtem leszállni, amikor azt mondja, hogy takarodó, vissza, és a parti fecske így leföl. Hát gondolják el, már kínomban már nem tudtam mit csinálni, elkezdtem röhögni, nem érdekes, röhögjünk. Kiszúrta, azt mondja, Vigyori, hozzá. Odaálltam elé, eltakartam. Azt mondja, szóval maga a fősumák. Na teszünk róla. Átmegy a szomszéd szobába, aztán sakkozik. Az nem sport, nem. Van ilyen fekete-fehér kockakő a földön, és vizes rongyal fel kell törülni. Ki van ezt találva, mi? Amikor a Fischer úr balhézott, oda küldtem volna. Kell forgószék, meg nincs tévékamera, meg van tévékamera, ott aztán mondtam neki a krumplivilágos, hogy Fischer Honvéd, futásba, csak!